Az első és a második sorban főgolt kezdte. Játszik a csapat! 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 Kisvárda! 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 Mi az eredmény? Mi az eredmény? Láttam a pályán! Mi az eredmény? Mi az eredmény? De is alig féltél a kezdőkörbe! A tréning a képekben van. Dobni fogtok, azt tudjátok! Nekem 20-szor lesz, jó? Nektek 20-szor lesz! Jó? Kisvárda! Kemedre! Hajrá! Várda! Hajrá! Várda! Hajrá! Várda! Hajrá! Várda! Hajrá! Hajrá! Várda! Hajrá! Várda! Hajrá! Várda! Lehet, hogy tolna jobban megy. Hé, tolja a számolni, mert az üljön le! Az most